tehát a nagy víztartályt is alá lehet húgatni, és akkor tud tűzoltási feladatokat is végrehajtani. Azt biztos tudják a kedves nézők, ha más nem ilyen Rambo filmekben látták, hogy a pilóta, a gépparancsnok mögött van egy kis tehertere, ennek egy úgynevezett deszantérnek nevezett térrész van a helikoptervezető mögött, ahová katonákat be lehet tenni, vagy megint csak körülbelül másfél tonnányi belső tervet. Ezt is lehet tüzelni akkor, hogyha kevesen teszünk a helikopterben. Megint csak szemről közelít ránk a Mi-24-es, Mi-35-ös, és egy jó, elég jelentősen kb. 35 fokra belőtt